Megint csomagot kaptunk. Mi lehet ez, mi lehet ez? Mit kaptál, drágám? Mondjad. Egy 100 amperes litiumos akkumulátort. Persze. Ettől a cégtől. Ó, menj. Sanfu. Érdekes neve van, nem? Wow. Csomagolása az úgy nézem, elég Jó, rendben van. becsületesen be van csomagolva. Ez a 100 amperes litiumos, akkor ez 13 kg, ha jól emlékszem, és ami van nekünk, a 150 amperes géles, az 47. Van különbség. Jé, szta mindenit. Sziasztok! A mi nevünk Zsuzsi és Csaba. 2022-ben vettünk egy lakóautót, és azzal próbáljuk bejárni a világ egy részét. Lakófória. És elméletileg már ez többet fog tudni, mint a 150-es géles. Mennyi kávét fog nekem adni? Tehát nincs túlzásba véve a csomagolás, tehát mivel is legyen túlzásba véve, van benne, vagyis nem a csomagolás, hanem a csomag, mert ugye van benne az akkumulátor, van benne két is ilyen saru, 100 amperesek, és van vele két ilyen szigetelő, és maga a könyve, ami több nyelvű. Német, angol, francia, spanyol és olasz nyelven található. Na, nagyon jó, hogy van angolul. Úgyhogy teszteljük le. Most bekerül ez ehelyett. Lássuk, befér anélkül, hogy ezt kiszedjem, mert azt azért még vinném magunkkal biztonság kedvéért, mert most teszteljük. Sajnos nem fér be. Mutatom a különbséget méretbe, és nagyon kíváncsi leszek, hogy a 100-as litiumos tud legalább annyit, mint a 150-es géles, vagy esetleg többet. Sokkal kisebb helyet foglal, azt már mutattam. Lássuk, hány voltot mutat. 13,1-et mutat. Az egészen jól hangzik. És akkor itt egyszer bekapcsolom az akkumulátort. Beállítom, hogy litiumos, és akkor bekapcsolom a napelemet. És már is tölt. És 13,2, és bekapcsolom az invertert, és ezzel bekapcsolódott a hűtő. Úgyhogy jöhet a teszt. Első este az aksival 13-at mutat. Pár fény van bekapcsolva, viszont a hűtő az 5-ösen megy. Direkt felhúztam. Ide figyeljetek, hogy 2 órája meg vagyunk állva, és a hűtő az folyamatosan megy, mert felhúztuk nagyon, és 13 voltot mutat, ennyit nem mutatott a gélakkúval szerintem soha. De egyébként meg vagyunk érkezve, és ittunk egy jó kis söröcskét, és most már megkészülünk lassan lefeküdni. Én már megvetettem az ágyamat. Neked jó? Te jössz. Főzök kávét. Most 13,1 a töltöttség. Mint tudjátok, a kávéfőzőm 1600 wattos.
Lássuk. Ezen 2,2. Az első kávén. Jó. Megvan, kikapcsolom. És lássuk, mennyi lett. 13,1-ről lement 13-ra. Ilyent reggel felkeléskor, hogy 13,1 volt van az akuba, és a napellem olyan mocskos, hogy sírás. Ilyent még nem láttunk a 150-es gél akuval soha. Úgyhogy eddig nagyon jól szerepelt ez a géles, vagy mi ez? A litiumos. Mocskos napelemmel se szoktunk elindulni. Becs szó. Csak néha. Most, hogy sikeresen lemerítettük ezt az akkumulátort, 11,8 volt van benne. Napelem nélkül használtuk 2 teljes napot, ment az inverter és a hűtő, és akkor most veszem az ők saját márkájú litium-vadfosfát akkumulátor töltőt, és ezzel feltöltöm, és utána még tesztelem. Megjelent a piros, és ahogy nézem, a zöld is. Lássuk, mi történik, ha rácsatlakoztatom. Aha, beindult egy ventilátor. És átment a kékre. És lássuk, hogy most mit mutat. Szépen meneget felfele. Most 3 óra lesz. 4 perc múlva. Kíváncsi vagyok, hogy mennyi idő alatt tölti fel, mikor kapcsol ki. De ezt nem fogom végig videózni természetesen. Gondolkoztunk, hogy teszteljük ezt le, és hogy lenne a legideálisabb. És akkor jött az az ötlet, hogy rengeteget látjuk a csoportokban, hogy légkondit szeretnénk, és állóhelyzetben légkondit szeretnénk, és akkumulátorral megoldva szeretnénk a légkondit, úgyhogy nekünk a lakóautóban adott a légkondi, egy 220-as tetőlégkondink van, 1600 wattot fogyaszt egyébként, és van egy 4000 wattos inverterünk is, és akkor ezen keresztül most be fogom kapcsolni a légkondit, hogy egyszer mindenkorra számoljunk le ezzel, és nézzük meg, hogy hány percig tudja vinni, és hogy mennyi akkumulátor kellene ahhoz, hogy tudjunk állóhelyzetben légkondit működtetni 220 rácsatlakozása nélkül. Úgyhogy mutatom is. Erről az akkumulátorról van szó. Egyébként ennek a linkjét beteszem a leírásban. Ugyanúgy beteszem a leírásba a direkt litium-vasfoszfátos töltőnek is a linkjét, ami így néz ki, és mint ahogy láthatjátok, ez most 13,7, majdnem 8 volton van, ez fel volt töltve, majdnem ilyen 5-6 órán keresztül telt kb. És nagyon jó ebben a töltőben az, hogy feltölti, és ha rajta hagyod a töltőt, akkor ahogy merülni kezd, rögtön elkezdi megint tölteni, visszatölti mindig úgy, hogy tele legyen. Viszont elég zajos, mert a ventilátor az rögtön beindul, ahogy bekapcsoljuk, de térjünk vissza az eredeti tervre, és nézzük a légkondit meg az akut. Úgyhogy beszerelem gyorsan. Be van szerelve. Itt láthatjuk, hogy itt is 13,6 voltot mutat.
hűtőt azt kikapcsolom. Ráadom a 325 wattos napelemet is segítségből, és akkor felkapcsolom a napelemet is, hogy onnan jöjjön egy plusz töltés. Bekapcsolom az invertert, és a légkondi úgy is volt, úgyhogy be is kapcsolt. Elindítjuk a stoppert, ez már le is van esve 12,6-ra, de lássuk meddig bírja. Tehát ez annyira kereken 2 órát vitte, hogy konkrétan másodpercre. Most kezdett el csipogni, és lekapcsolt a rendszer, lekapcsolt a légkondi, mert 11 voltnál kereken ez kikapcsol, hogy megvédje, és hát, mint látjátok, kereken 2 óra. Szóval aki azon gondolkozik, hogy akkumulátorról tudja működtetni a klímáját, az ezzel számoljon kb., hogy a 100 amperes, 100-as BMS akkumulátor az vitte kereken 2 órát. Az, hogy a 200-as viszi el 4 órát, azt kipróbáljuk egy következő részben, ugyanis kaptunk még egy 200 amperes akkumulátort is, amit le kell teszteljünk. Kiderül, ez a 100 amperes Sunfu akkumulátor, ami egyébként nagyon jó árban van, ez szerintem bőven megtette a dolgát, meg vagyunk vele elégedve, szerintem jobban teljesít, mint a 150-es gél, ami nekünk volt. A hétvégi kiránduláson, amiket bevágtam, képeket, ott 2 napig voltunk el, úgyhogy a napellemrendszer az le volt kapcsolva. 2 napig vitte a hűtőt, ami 220-as, és inverteren keresztül ezen kívül kávét főztünk, nem is egyet, telefonokat, órákat töltöttünk, teljesen napellem nélkül. Most egyébként hozzá kell tegyem ehhez a légkondis teszthez azt, hogy most bekapcsoltam a napelemet, tehát egy 325 wattos napellem segített, a nap sütött jócskán, de úgy se láttam több mint 5-6 amper töltést. Hát ezzel lehet számolni. És hogyha esetleg meg szeretnétek vásárolni ezt az akkumulátort, vagy meg szeretnétek vásárolni a töltőt, akkor a leírásban megtaláljátok a linket. Hogyha nem szeretnétek megvásárolni, de ráklikkeltek a linkre, az is nekünk segít. A töltő, azzal is nagyon meg vagyok elégedve egyébként, mert valószínűleg tudjátok, a lítium vasfoszfátos akkumulátort azt nem nagyon szabad rendes autótöltővel tölteni, annak egy kicsit spécibb töltés kell, úgyhogy ha ilyen akkutok van, vagy ilyen szeretnétek venni, akkor mindenképp el kell gondolkozni töltő vásárlásába is. Köszi szépen, hogyha végignézted, hogyha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, iratkozz fel, és találkozunk legközelebb egy másik akkumulátorral, ami már 200 amperes lítium vasfoszfát, és megcsináljuk ugyanezeket a teszteket vele. Sziasztok!